Mindenkinek vannak problémái. A kérdés az, hogy ki hogyan tudja megoldani. Az a véleményem, hogy a problémákat nem kell megoldani, hanem csak helyesen látni. És a helyes nézőpontból egészen más eredményt kaphatunk. Menjünk olyan helyre, ahol a problémák jól láthatóak, és ezzel együtt a megoldás is megtalálható. Na, keljünk föl, és menjünk kirándulni. Na, hol menjünk először? Kocsit mosni. Kocsit mosni. Nézzük meg, hogy mit tapasztalhatunk a városban, milyen modelleket tudunk kinyerni magunknak ahhoz, hogy bemutathassuk, hogy hogyan lehet egy problémát helyesen kezelni, helyesen nézni. Keresünk tömegeket, keresünk távlatokat, keresünk magaslatokat, mélységeket. Keresünk mindent, ahogy megélik az emberek magukat a problémákat. És keressük azokat a helyeket, ahol a probléma megszűnik probléma lenni. Tötyörgünk a dugóban, de megkérdezzük Emesét, hogy mi a véleménye a problémákról és a rendszerekről. De a problémákat önmagukban nem igazán érdemes vizsgálni, mivel hogy a környezetükkel együtt, azokkal összefüggésben keletkeztek, azt tartja fent őket. Nyilván a megoldás is a környezettel együtt található meg, ezért érdemes rendszerbe helyezni. Szükségünk van egy bizonyos távolságra ahhoz, hogy lássuk a problémát a környezetével együtt, az összefüggések együtt, azzal együtt, hogy mi az a világ, amiben egy ilyen probléma keletkezhet és élhet. Az emberek életében, amikor megjelennek a nehézségek, akkor azt úgy élik meg, mintha beszűkülnének egy alagútba, ahonnan se jobbra, se balra nem lehet menni. Valójában ez nem így van, mégis ez az érzés teljesen elnyomasztja az embereknek azokat a képességeiket, amellyel valójában ki tudnának jönni, ki tudnának törni ebből a problémakörből. A legnagyobb probléma viszont az, hogy amikor az alagútban vagyunk, kiderül, hogy nem vagyunk egyedül. Ott sorakozunk egymás után az alagútban, hogy meglássuk a fényt a végén. Mit tudunk erről az óriás kerékről? Hogy itt van az Erzsébet téren, és 65 méter magas. Szuper! Na akkor nézzük meg, hogy milyen perspektíváink vannak fölülről. Az, ami lentről dugónak látszik, az föntről egyáltalán nem néz ki vészesnek. Lentről idegesítő helyben toporgás, föntről meg az látszik, hogy szinte nincs is forgalom. Sokan a problémákon való felülemelkedést nem ebben a világban képzelik el. Olyan hatalmas erőket képzelnek el, amely felül áll az ő problémáikon, ami az ő képességeiket meghaladja. Ezeknek építenek épületet, ezeknek építenek különböző szentélyeket, ahol imádkozhatnak, ahol reménykedhetnek a megváltásban. De szükség van arra is, hogy saját magadba higgyél. Szükség van arra is, hogy ebben a világban is találjál olyan támpontot, ahol a problémák eltűnnek. Miért megyünk lépcsőn? Ez egy modell. Modell arra, hogyan tudsz jobban elképzelni valamit, ami majd reális lesz. Liftezés helyett 300 lépcsőt választottunk, hogy fölmegyünk a város tetejére. Onnan nézünk ki. Azt fantáziáljuk, hogy ahogy megyünk egyre följebb, egyre inkább felülemelkedünk a problémáinkon. Elképzeljük a problémáinkat, mindenki konkrétan azt, ami a saját problémája, és ahogy a lépcsőn egyre följebb megy, teszünk a problémáinkért, de nem bonyolódunk bele a hétköznapi bajokba. Ez nagyon fontos, hogy a fantáziánk egy reális megoldással párosuljon. Tehát ne csak meditáljunk egy szobában, és elképzeljük azt, hogy gazdagok lettünk, egészségesek vagyunk, hanem fizikai megterhelés közben fantáziáljunk. A meditáció, ha fizikai megterheléssel jár, akkor az idegrendszerben fog kikényszeríteni változásokat. Az idegrendszeri változások lesznek a realitás a testi fejlődésben. A testednek a képessége határozza meg, hogy az életben milyen eredményt tudsz elérni. Például, ha felülemelkedsz a problémáról, bár ez egy gondolat,
Mégis a testednek a képessége szükséges, hogy ez reálissá váljon. Így jutottunk föl a város tetejére, látni majd a Dunát, látni mindent, ami alulról kaotikus, ami alulról nem átlátható. Láthatjuk azt, hogy az a rész, ahol az autóban ültünk és hatalmas dugót sejtettünk, valójában nem is egy forgalmas útszakasz, valójában vannak üres részek, ilyen a te életed is. Vannak olyan területek, ahol nem látsz ki a problémából, és vannak olyan részek, ahol szabadon cselekedhetnél. De te ülsz az autóban, és azt látod, hogy nincs kiút. Pedig van. Itt látható az óriáskerék is. Ezen ültünk az előbb, erről néztük az előző városképet. Rengeteg turista van itt, rengeteg turista figyeli meg a várost onnan, ahonnan még nem láthatta. Sétálnak a különböző híres helyeken, majd föntről megnézik és azonosítják azt, hogy merre jártak. Ez olyan, mint egy emlékkép később az életünk során, amikor leülünk egy csöndes szobába, és a csöndes szobában visszaemlékezünk azokra a helyekre, ahol eddig jártunk. Ilyen egy kilátás a városra. Na, kinek mi jut eszébe innen föntről? Nekem a városnak a rejtett magaslati pontjai, amit az emberek kifejezetten azért alakítottak ki, hogy onnan szép környezetből egy nagyon szép kilátást kapjanak. Nagyon érdekes felülről nézni a háztetőknek a sokféleségét. Hogyha most az életemben kapnék egy ilyen magaslati pontot, ahonnan ráláthatok felülről a dolgaimra, akkor biztos sokkal könnyebb lenne eldönteni, hogy merre tovább. Nem csak térbeli változással lehet másképpen szemlélni a világot. Stílust is lehet váltani egy pillanatra. Ha gondod van, mondjuk anyagi gondod van, akkor nem kell leszögezd magad ahhoz, hogy neked nincs pénzed, vagy problémáid vannak. Nyugodtan ülj be egy kellemes helyre, ahol érzed a luxust, és ez nem fog a földhöz verni. Keres egy olyan helyet, amit eddig nem engedtél meg magadnak. Teljesen engedd el magad, egyél egy jót, igyál egy koktélt, majd utána bármikor visszaidézed ezt a kellemes élményt. Ezzel az élménnyel együtt próbálj meg fantáziálni, meditálni, hogy megold a problémáidat. A városból kimegyünk a természetbe, irány a libegő. Ahogy megyünk egyre följebb, egyre inkább bemegyünk az erdő mélyébe, majd fent leszünk a János-hegyen, az Erzsébet kilátóhoz fogunk érkezni. Onnan fogjuk majd a teljes panorámáját látni a városnak. De addig is, ahogy emelkedünk, érezzük, hogy a természet teljesen más környezetet biztosít számunkra, teljesen más gondolatok születnek meg így az ember fejében. Csak Marietta, mit hagytál a városban, vagy a város és a természet között? A napszemüvegemet. Ó, hát ezzel nincs már rá szükség. Hát tudtam, mi a dolga, mert kinéztem már egy újat. Ha az ember felér egy csúcsra, mindig különleges érzés fogja el. Teljesen más itt fent, mint a megszokott környezetünkben. Nyilván a csúcson ritkán vagyunk, egy-egy kis időre lehetünk csak ott. Azt a kis időt, azt ki kell használni ahhoz, hogy magunkba szívjuk azt az élményt, ahogy ide jutottunk, és amit innen látunk. Ez az élmény fog segíteni a problémáinkon felülemelkedni. Az élmény, hogy lentről indultunk el, és feljutottunk. Ahogy itt föntről elnézzük a várost, mindenkinek egyértelművé válik, hogy minden viszonylagos. Így az életünk problémái is viszonylagosak. Így a megoldások is viszonylagosak. Lehetek nagyon jó megoldások, egy teljesen más szemszögből nézve lehet, hogy azok pont rosszak. Minden viszonylagos, és mindent így is kell nézni. Na jó, de hogy kell csinálni ezt a való életben? El kell távolodni a problémától.
Ha távolabb vagy, akkor már látod a feladatot. Ha látod a feladatot, akkor látod a reményt is, és a remény ad motivációt arra, hogy cselekedjél. Már csak el kell indulni. Természetesen a való életben valós problémákról beszélünk, olyanokról, amivel életünk során szembesülünk, és ezeknek nagyjából 3 tárgyköre lehet. Minden más probléma erre a 3 tárgykörre leszűkíthető. Az egyik ilyen a szerelem kérdése. A másik az egészség kérdése, a harmadik pedig a pénz, a biznisz kérdése. Ezekben lehetnek olyan erős problémáink, amiket úgy élünk meg, hogy megoldhatatlanok. Ha hátrébb lépünk, akkor azt is látjuk, hogy ezeknek a problémáknak mindnek van megoldása, de ezek már nem problémaként, hanem feladatként fognak megjelenni. Így már fogod tudni, hogy mit kell csinálni. Hogy pontosan mi, azt nézzük meg egy-egy problémával. Az, hogy nincsen pénzed, az csak egy probléma, ha a közelében nézed. Kívül kell helyezkedj a problémából, a saját életedből. Tudom, hogy ez nehéz, tudom, hogy ez egy fikciónak tűnik, de mégis a megoldás az, hogy abból a körből, ahol ez problémát jelent, abból egyszerűen ki kell lépjél. Látnod kell azt, hogy miért nincsen pénzed, meg kell látnod azt, hogy azért nincsen pénzed, mert valamit nem teszel meg, valamivel nem rendelkezel az életben, ami szükséges ahhoz, hogy pénzed legyen. Az is lehet, hogy van pénzed, csak egyszerűen mint egy kifogást hozod fel ezt az egészet. Tehát nem csak egy irányba kell menjél, hanem több irányba kell kilépjél. Ahány irányba csak tudsz, lépjél, és nagyon szigorú legyél magaddal, és nagyon szigorúan válaszold meg a kérdéseidet. Tehát tegyél fel kérdést. Mit csinálsz egész nap? Mi az, amiben örömödet leled? Mi az, amihez tehetséged van? A pénzzel csak annyira foglalkozzál, amennyire szükséges. Sokkal inkább foglalkozzál azzal, hogy megvan-e az erőd arra, hogy dolgozhass. Megvan-e a képességed arra, hogy elvégezzél valamilyen munkát. Megvan-e a lehetőséged arra, hogy reggel, ha felkeltél, akkor estig azt csináld, amit szeretsz. Tehát olyan munkát keres, amit szeretsz. És még számtalan olyan lehetőség van, vagy kérdés van, amit megválaszolhatsz. Ha ezeket a körülményeket megteremted, akkor figyeld meg, hogy már másnap vagy a jövő héten valaki be fog csönkentni hozzád, és meg lesz az a pénz, amire szükséged van. Na, akkor megyünk kajálni? Táncsi néni? Igen! Sokaknak hiányzik például a nagy szerelem, és nagy kérdés nekik, hogy hogyan találhatják meg a nagy őt. Hogyan találhatják meg az életük párját, akivel el tudják képzelni azt, hogy egy teljes életet leéljenek. Először is el kéne döntsed azt, hogy mit szeretnél. Te szeretnéd megtalálni a nagy őt, vagy azt szeretnéd, hogy valaki találjon meg téged nagy őként. Nyilván a válaszod rögtön az, hogy persze mindkettőt, de valójában mit szeretnél? Amit minden nap teszel, az melyikre igaz? Vajon te megteszel-e mindent azért, hogy szerethessenek téged? Vajon akkor, amikor eljössz otthonról, akkor te szereted-e magadat? Vajon te választanád-e magadat, amikor kilépsz az utcára? Vajon akkor, amikor a munkahelyeden hozzád szólnak, akkor te adsz-e olyan választ, amiért megszeretnéd magadat? Ha nem, semmi probléma nincsen, csak állj meg, figyeld meg a válaszaidat, és változtass rajta. Na, elmondom, hogy mit kell csinálni pontosan. Első, edzed magad. Nem azért, hogy szép legyél, hanem azért, hogy legyen erőd, hogy legyen kisugárzásod, hogy észrevegyenek. A belsős kisugárzásodat vegyél készre. És ehhez az kell, hogy nap mint nap legyen megterhelésed,
Élvezd ezt a megterhelést, juss el mindig A-ból B-be. Elkezdesz egy edzést, befejezed és élvezed. 2. Legyél önmagad. Senkit ne utánozz. Csak azt add, aki vagy. Mindegy, mire vagy képes, mindegy, mit tudsz, semmi más ne csinálj, csak azt, aki te vagy. Csak úgy beszélj, csak úgy érez, és úgy mozog. Ezt lehet fejleszteni, ebben lehet előre haladni, de semmiképpen ne legyél olyan, aki nem te vagy. 3. Senki nem fog becsöngetni hozzád. Mozgásban kell lenned. Bármit csinálsz, bárhol vagy, mindig mozog, mindig cselekedj. Természetesen. Ne tervezd meg, hanem egyszerűen, természetesen az, ami neked adódik, amihez kedved van, azt csinálj. Biztos, hogy megvan a te párod is. Csak türelem, és tedd meg ezt a 3 lépést. Magad kedvéért. +1. Ha végre összejött, ne akarj rögtön mindent. Mindent folyamatban fel kell építeni. Fokozatosan haladj, úgy, hogy neki is, és neked is jól legyen. Ja, még valami. De haladni kell. Fokozatosan, de haladni kell. A város ismét belülről fogjuk megnézni egy magaslati pontjáról, de nem ugyanabban a fényben, hanem teljesen másképpen. Nagyon fontos, hogy az életünket is más fényekben is megnézzük. Az azt jelenti, hogy az életünket meg kell nézzük más ember szemével. Megpróbálom megvilágítani az egészséget. Teljesen távolról nézzük az emberi testet, teljesen távolról nézzük ezt az egész problémakört. Akkor, amikor valaki megbetegszik, hétköznapian így mondjuk, akkor nem történik más, mint hogy a szervezet egy nagyon nagy változáson megy keresztül. Ezt a változást nem képes a szervezet 100%-ban támogatni, ezért zavarok fognak fellépni. Akkor, amikor megtámad egy vírus, akkor, amikor valamilyen komolyabb fizikai hatás éri a testet, ugyanez a változás jön létre, és a szervezet el van foglalva azokon a területeken, ahol helyre kell állítani az eredeti állapotot. Amikor az életedben valamilyen komolyabb változás történik, akkor a szervezetet pontosan ugyanígy erre a változásra fog fókuszálni. Így elvon olyan energiákat és elvon olyan információkat, amelyek szükségesek ahhoz, hogy normális életet élhessél. Próbálj fókuszálni arra, hogy éppen milyen változáson megy keresztül az életed. Vizsgáld meg azt, hogy ezt tudod-e támogatni. Amennyiben nem, akkor egy kicsit vissza kell venni a tempóból. Mi van akkor, amikor a betegséggel rendelkezik valaki? Ebben az esetben már nem a tempóból kell visszavenni, hanem egyrészt ki kell szolgálni a szervezetet, meg kell adni neki mindent, ami csak szükséges, nem csak a testnek, hanem a léleknek is, a tudatnak is. Tehát, ha képes vagy, akkor muszáj, hogy fejleszd a gondolkodásodat, az érzelmi állapotodat, és mozognod is kell, amennyire lehetséges. Ebben fokozatosan növelned kell a terhelést, pont olyan mértékben, amit el tudsz viselni, és mindeközben a pihenésre is koncentrálnod kell, arra is oda kell figyelni. Az elme be tudja csapni a szervezetet. Amire gondolsz, az megtörténhet. El tudod képzelni magadat egészségesen, és így kialakulhat majd az egészség. Ez pont ugyanaz a mechanizmus, mint amikor valaki elképzeli magát állandóan betegségben, és előbb-utóbb meg fog betegedni. Nyilván ez a könnyebb út, és nehezebb út a pozitív irányba átfordítani az életedet. Meg kell értsd, hogy a betegség nem létezik, létezik az egészség hiánya, és az egészség hiányát nem más okozza, mint a változás. És a változás az szükséges neked. Ezt a változást kell támogatnod, ezt kell optimalizálnod,
és akkor az egészségedet visszanyerheted. Hinned kell benne, hinned kell magadban, hinned kell az erődben, és hinned kell abban, hogy minden reggel fel kell a nap. Elérkeztünk a 0. kilométerkőhöz, ennek a napnak a végpontjához. Este, amikor lefekszel, átgondolhatod, hogy mi történt veled, és reggel egy teljesen új napot kezdhetsz. Mindenkinek megvan az esélye, hogy másnap nulláról elkezdjen egy teljesen másik életet, elinduljon oda, ahova mindig is szeretett volna. Ehhez nem kell más csinálnia, csak folyamatosan, különböző nézőpontból nézni a saját életét is.